segítségünkön. Fogadjátok tőlem Berete Nikőtől Zák Zoltán Karácsonyi ének című versét. Felkészítőm Szűcsné Török Mária tanárnő. Zák Zoltán Karácsonyi ének. Nem alszik még kis Jézuska, lágy szalmában fekszik ébren. 3 csillag áll fölötte, mosolyogva fönn az égen. Szól egy csillagképtársának, nem mennénk le Jézuskához? Melengessük, hát ha fázik, keljünk útra jászolához. Így beszélnek, jöldögélnek égi útról földi útra. Kis Jézuska jászolához visz a 3 csillag útja. S odalent, már az ajtón, fűszáll a kis báránytérbe, s így szól, e füvecskét hoztam én Jézuska örömére. S jönnek lepkék édes mézzel, s jön a szellő virágporral, jönnek a 3 királyok, s jönnek pásztorok nagy bottal. Jönnek messzi földről népek, hoznak nótát, hoznak kincset. Erdő, porszem súgja vélük, megszületett ím a kisded. Mosolyogna Jézus rájuk, de alszik már, nincsen ébren. 3 pásztor őrzi álmát, 3 csillag fönn az égen. Az alsós és felsős énekkar közösen készült a karácsonyra Sándorné Kasszab Laura és Gyuricáné Nagy Magdolna tanárnők segítségével. Az Áldott Éj című angol dalt és Grillus Vilmos Karácsonyi Angyalok című szerzeményét hallhatjátok tőlük. Gitáron kísér Smatana Alfréd és Bajnai Marcell.
osztályosok zenés verses műsorral készültek a karácsonyra. Felkészítőik Berényiné Farkas Edith és Bujákiné Szabó Ildikó tanítónénik. Hideg szél fúj, hogy az ember majd megdermed. Kinek jó ez? Csak a kövér hóembernek. Szeme szénből az ő orra meg paprikából. Látva nincs, de minek is, ha úgysem táncol.
Ütött, kopos, osztozik a többfedője, mert becsüli, hiszen jó lesz még jövőre. Seprőin a nagyvilági sétapálca, el is mehetne, ha tudna vele a bálba. Ilyen ő az udvarunkban, nagy gavallé, bár rajta csak újjal rajzolt az ingallé. Mégse fázik, mikor majd minden megdermed. El is mennék, ha lehetne hóembernek. Csillagszóró, 100 sziporka, mind ide hújjék. Ég a gyertyaig, el ne aludjék, béke, szeretet, igazság, el sosem hújjék. Gyertyaig, szép remény, karácsonyi sütemény. Egyszer arra jártam én, hol az ég a földre tárul, mindent ingyen ad, nem árul. Sziporkázó csillagok záporoznak könnyedén. Gyertyafény, szép remény, karácsonyi sütemény. Egyszer arra jártam én, hol a házban teli tálak énekelnek, táncot járnak. Körben angyal hajlogok, év végén, de még idén. Gyertyafény, szép remény, karácsonyi sütemény. Karácsonykor minden fenyő elindul a nagy útra, gyalogolnak tömös sorokban, nagy a kicsit húzza. Szép ruhára rándoznak, díszről, gyertyafényről, csilingelő csengettyűről, gyermek nevetéséről. Hogy ne emlékezzünk a kis Jézuska születésére. Fogadjátok szeretettel iskolánk drámásainak Bethlehemi műsorát, melyet Rusfainé Szaloki Éva tanítónéni segítségével tanultak meg. All what we do.
Szerencsés ünnepeket kívánok ti néktek, eljöttek-e vidám betlehemes népek. Kívül áll az öreg, hosszú szakállával, mellette a pásztor, fekete hajszával, éppen most veszekszik a kis boltárával. Jó estét kívánok! Megmegjegyenek, itt egy kompánia, semmit se féljenek. Lépek én a házba, azon kérelemmel, szabad-e bejönni ide Betlehemmel? Szabad! Angyalkoltás, gyertek be! Jó estét kívánok, meg ne ijedjenek! Derékpásztor barátaimtól semmit se féljenek. Dunántúl, Tiszántúl, Dombola fürgetek. Ilyenkor a szegény pásztor meleg toját keres. De jó is ide bent a meleg szobában, nem úgy odakint a meleg sarkában. Gyere be, kis boltár! Jó estét kívánok, szerelmes barátaim! Éppen ti hozzátok, igyekeztem holnap, ha szívesen láttok. Szépen összegyűltünk e karácsony estén, s remélem, hogy eltölthetjük csendes békességben, s a gazda a borát mindjárt nekünk adja. No, ez nem olyan biztos, hanem hol maradt az öreg? Elcsúszott a fagyon, pedig az előbb majd engem ütött agyon. Nem lett volna nagy kell, rég megéltem el. Gyere be, véröreg, hogy lássuk azt a porcelán gépedet! Nem megyek! Réges öreg testvér, gyere be! Nem megyek, mert a félméteres füstölt kolbászt a nyakamba akasztják. Dehogy is akasztják, gyere be, öreg, gyere be! Nem megyek, mert a kalácsot a hónom alá dugjátok. De hogy dugjuk, gyere be, öreg, gyere be! Nem megyek, mert a kásás kozakot a fejemre borítják. Dehogy is borítják, ha akarnánk sergetnénk, vonítok ki meg egyet, gyere be, öreg, gyere be! Nem megyek. De már mégis bemegyek, mert megvesz az Isten hidege. Hopp, Isten töröncsös, füstölt kolbászos, pafiós, paszamátos jó estét. Már én is itt vagyok. Farkaszép, bőrhúzám, a lyuka, igen nagyobb. Egész ilyen húzták, vonták, de mégse tudták elhúzni a farkasok. Már én derékház ember vagyok. 10, 20, 30 farkastól nem is igen tartok. Vegyek meg, látok, mindjárt elszaladok. Nem tudjátok, hol jártam én az éjjel? Hol, öreg, hol? Az óperenciás területen is túl, még azon is túl, ahol egy kis fekete ahol a sörnek, bornak, Bálintának, az őfi két nagyszárért még. Itt áll, öreg, itt áll. Itt állok, hát persze, itt állok. Nem úgy, öreg, nem úgy. Vasú! Azt hittem, hogy az öreg Kossuth. Öreg, jártál Betlehembe keresztet vetni? Jártam Debrecenben szép jányokat ölelve. Hallod, öreg, kis új szálláson nagy a veszedelem. Micsoda? Jártak ott farkasom. Nem is annyalok, Vittek is el bárát. nem is hoztak, Folyt a vére. nem is a tejet. No, de hát hány óra angyal? Félszörnyek. Az nem lehet, mert a Badri kutyán most ugatta a fél 11-et. Na hát, fél 12-re. Ne is kell hát feküdni a földre. Glória, Glória, Glória. Kelj fel, öreg, kelj fel! Nem kell nekem rejtve. Rejtve öregben jönnek a megyecskék. Miféle babkecskék? Gyere, kis Jézust imádni! Nem megyek én cigarát. Glória, Glória. Hallod, öreg, komolyan? Nem bánnám, ha 2-3-as Kelj fel, öreg, mert jönnek a katonák! Miféle boxos katyula? Kelj fel, öreg, mert rátverem. Itt van boxos katona. Keljetek fel,
Önnek jó meleg fejecskék. Üdvözlégy kis Jézus! Világfényes napja, hoztam felsőgednek egy kis írós. Szerelmes gyermekem, szeretlek lelkemben, kenyerem és mézem leteszem elébe. Üdvözlégy kis Jézus, született messiás, hoztam felsőgednek egy köszönvállást. Noszapajtás volt az ajtót, kezedbe a kilincstartó, már itt tovább nem maradunk, hanem tovább masírozunk. Boldog karácsonyi ünnepeket! Iskolánkban valószínűleg az első osztályosok várják legcsillogóbb szemmel a Jézuska ajándékait a falnál. Most az önműsorok következik. Először Csanádi Imre az Első Mód című versét, azután Grillus Vilmos Karácsonyi Angyalok című dalát hallhatjátok. A műsort összeállította Szabó Olga tanárnő. A gyerekek felkészítését segítette Benkó Andrea, Frankó Gyöngyi, Kovács Ágnes, Munkácsi Gyurosovics Gabriella és Versegi Mónika tanítónénik. Karácsonynak
Végül hallgassuk meg Húsfai Károly igazgató úr karácsonyi köszöntőjét. Kedves gyerekek, tisztelt szülők, kollégáim! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit hagyományos karácsonyi műsorunkon. Az iskola a maga módján szeretne a karácsonyról megemlékezni azzal, hogy az aulába karácsonyfát állítunk, hogy ti a tantermeiteket nagyon szépen földíszítitek karácsonyi díszekkel, gömbökkel, karácsonyi vásáron vehettetek ma részt, és még holnap is, illetve mindennek a megkoronázása, amikor itt az aulában összegyűlünk, és a karácsonyi hangulatot megidézzük különféle versekkel, betlehemezéssel, énekkel. Én úgy gondolom, hogy a karácsony egy bensőséges családi ünnep, amikor a szülők, gyerekek, nagyszülők, rokonok összejönnek december 24-én Szentestén a karácsonyfa alatt, és örülnek egymásnak, örülnek az ajándékoknak, de itt az iskolában mi is egy nagy család vagyunk, és nekünk is feladatunk, hogy a karácsony közelettével, adventi időszakban várakozással teli napokat éljünk meg, és várjuk azt, hogy a Jézuska megérkezzen, és a karácsonyfa alá azt a meglepetést, azt az ajándékot, azt a játékot hozza, amit mindannyian vártok és szeretnétek. Én kívánok mindenkinek nagyon békés, szép karácsonyi ünnepeket, és jó pihenést a téli szünetre, de mielőtt még elmennénk innen az aulából, én a segítségeteket szeretném kérni. Van egy nagyon szép karácsonyi ének, de én már nem teljesen emlékszem a szövegére és a dallamára, de én úgy gondolom, hogy ti biztos tudtok nekem segíteni, és ezt az éneket kellene közösen elénekelni. Valahogy így kezdődik, én nem nagyon jól tudok énekelni, de fölidézem az emlékeimet, ti pedig segítsetek nekem, jó, itt elsősök, fölsősök, szülők, mindenki. Valahogy úgy kezdődik, hogy kis karácsony, erre gondoltam. Szépen, nagyon ügyesek voltatok, a karácsonyfa itt van, a labdát is meg fogjátok kapni, az a bizonyos sütemény pedig kisült, és ott van az asztalon, úgyhogy mindenkinek nagyon jó étvágyat kívánok hozzá. Köszönöm szépen a fellépést, és műsorszámai, kellemes ünnepeket kívánok mindenkinek.